Szia! Ezt a mesét a Mandragóra szépírói kör küldi neked a KNH gyógyvarázs mesedoktorok programon keresztül. Gyógyulj meg minél előbb! Engem Pető Candrásnak hívnak, és a Bojtorján című gyerekverskötetemből fogok felolvasni néhány verset. Egy-két láb. Jön egy láb, vele jön egy másik láb. Reméli az öreg hangja, talán mégis élni hagyja, az a láb, ez a láb, legalább. A fű és a napsugár. Jaj, de zöld a fű, zöld színéhez hű. Csak akkor lesz sárga, ha süt a napsugárka. Hiába, nyáron csapodárka. Örzenéne. Házasodni kéne, mondja őrzsenéne. Ábrándozik, és eközben elég a lepénye. Egérvár. Egérúton van az ősi egérvár. Egérvárba három szakat macska jár. Három macska rendszeresen ott mulat, ott mulat, ott mulat. Haj, Jól érzik magukat. Öt forintért egérfarkat vesznek, tízért pedig egértalpat esznek. Esznek, esznek, eszegetnek, végül napon sütkéreznek. Egérúton van a híres egérvár, egérvárba egérrendőr lovon jár. Egérrendőr a macskákat elfogja, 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 s jókedvűen bedugja a tutyiba. Viziló. Fölröpül a viziló. Nincsen több, mint száz kiló. Gyöngetestén kimonó. A fejünkre potyan ő. Ez a buta viziló. Vasfogú pofa. olyan ez a fal, mindenkit felfal. És ez a szoba, sokszor tétova, ne térj be oda. Benne lakik a vasfogú pofa. Bizony benne ül, okos, aki menekül. Szomorú dal. Magas égbe, messze kékbe, ha felnézel, Hóhér barát felnégyel. A fejedelmi parkban. A fák között, a fák között meglapul a sűrű köd, s a kastély a fák mögött fehér kabádba öltözött. A hó az lustán elterül, az egész táj elcsöndesül, s a kastély észrevétlenül eltűnik a fák mögül. Tengervíz. Nagyon szép a tengervíz. Vigyázz rá, hogy el ne híz. A tengerben, aki bíz, nincsen olyan csupán tíz. Volt egy, aki bízott benne, és a tenger ham elnyelte így aztán a tenger hízott, s rosszul járt ki benne bízott. Telefon. Különös egy állat ez a telefon, mindenféle butaságba belefon. Örökké csak ingerültem magyaráz, néha rám szól. Szépen kérlek, ne pofáz. Egy napon veszem majd a kalapom és szó nélkül ott hagyom. Zokoghat a telefon. Csigadal. Milyen csoda ez a csiga? Nincsen benne semmi hiba. Szájában egy öreg pipa, öreg pipa, nem vén pipa, sőt éppen, hogy jól szelel, pont annyira, ahogy kell. Szóval ez a csiga biga pipával megy a buliba. Oda is érne, hogyha el nem késne. Nem baj, odaér a jövő hétre. Három sor. Icipici három sorban, icipici három sor van. Csak ez a harmadik túlzottan elnyúlik. Családi idil. A kék csibe a zöld csibe, együtt mennek bölcsibe. Gyermekeit kísérgeti a kakas meg a hitvese. Büszkék nagyon rátartiak, csínosak a kakas fiak. Sámán ének. Sámán láttán, táncoltál mán? Hát a pajtám, a kajmán? A hajhagymám, megfázottán, egyre másra bosszantásra csőstüljön a bajrám. Hagyma. Azt mondja a hagyma, nagyon kérlek, hagyma. Nagyon kérlek, ne egyél meg. Nincs még itt a napja. Hagyma család. Hagyma papa szólítgatja hagyma mamát. Hagyma, mama, keresi a hagyma unokát. Hagyma unoka a sarokban játszik, körülötte meg gyönyörű Pázsit, hiába is hívogatja most a szegény hagyma, mama, mert ami most felizgatta, nem más, mint a Pázsit hagyma. Internetvers. Ha valaki keresne, felmentem az internetre. Bementem egy fájba ez még nem is fájna. De ha úgy megviccel, hogy épp reám klikkel, azt én ki nem bírom, lesz belőlem ikon. és kijövök nyomtatásba. Egy hajnalon. Egyik sötét hajnalon rám csöngetett, nem tudom. Vele volt a senki meg aki jelenti. El is vittek sehova. Alig találtam haza. Dombok. Dombok, dombok, dombok. Miért robotoltok? Egy-kettőre hegyek lesztek, még ha nem is igyekeztek. Jó lesz nektek? Nem lesz jó. Lesz rajtatok kilátó. Tóparton figyel csak a tavat. Elnyelte a havat. Jaj, de furcsa ez a tó, nincsen benne egy csepp hó. Vajon hova tűnhetett, vajon merre űzetett? Saját szemmel láttam, percekig csodáltam, a tópartján áldogálok sűrű hóhullásban, és a hó a vízre érve, így van talán megbeszélve. Azon nyomban eltűnik. Nézd csak, ott szalad, ott szalad a hó. Nem kell neki már a tó, jó messzire elszalad, elkerüli a tavat, többet már nem mesél, senki róla, csak a szél. Bojtorján Bojtorján, bojtorján, táncot jár a lajtorján, varázsigét mormol, mindenkit megkorhol, ha akarja madár leszek, ha akarja apró keszeg, Bogjas fején fényes csillám, kicsi kezén a szempillám, világ végét varázsol, arra jár, hol madár szól, pázsiton elhever, csak azt teszi, amit kell. Táncot jár a lajtorján, könnyű léptű bojtorján. Nagy kalap és pici sál. Milyen ez a nagy kalap? Kerülgeti a tavat ötször-hatszor körbejárja, beleesett a párja, vagy talán a gyereke? Persze, ott úszik a pici sál, borzasztóan kalimpál, a nagy kalap kajabál, minden felé áll a bál, úszómester közeleg, hozza már a kötelet, nézze csak, ott repül. A könnyelmű pici sál végre partra kerül, megszídja a nagy kalap, ezért talak, elkerüljed a tavat, majd ha úszóvizsgát tettél, majd ha úszóbajnok lettél, akkor jöhetsz megint ide, bárhogy is szeretnél tóban fürdeni. Vigyázz te, ha így folytatod, haza foglak küldeni. Tisztelt Uram! Tisztelt Uram, tisztelt Uram, mit keres? Legyen végre most az egyszer szemfüles, ha megtalálja azt, ami a vágya, cégünk minden félire beváltja. Lesz kabátja, lesz majd sája télire, nyáron pedig elmehet a prérire. Hogyha nem lesz kába, egyenest Amerikába utazhat, meg Indiába, és fejest is ugorhat a csendes óceánba, hogyha az az ideája. Szóval úgy lesz, ahogy ön azt kitalálja. Mindenféle gyönyörűség várja, majd meglátja. Bátor Péter! Bátor Péter, ébredj már fel! A hasadat cirógatja, beragyogja, aranyozza a gyönyörű szigligeti nap! Észvesztő ez a lustaság, ébresztő, ha mondom, rontom is meg, bontom. Nézzenek oda, mindig csak hergeli a népeket, miközben a reggeli, a szép kerek tányérjában egyre hűl. Ki az, aki odaül? Finom az a kakaó, te Péter. Nem kell hozzá semmilyen katéter. A kalács pedig, akik szeretik, mind-mind úgy eszik, nem is eszik, zabálják, kapkodják a tálból, és ha elfogy, mától azt mondják majd, megette a, felette a, eltette a, lenyelte a bátor. Egy szóval jól vigyáz, hogyha semmit se csinálsz, és csak alszol csendesen, nem változtatsz híreden. Ha reggelit ott a terít őn nem eszed már ki a tálból, akkor is csak mind megvádol, mert a sonka meg a sajt, mindenki csak erre hajt, olyan finom, olyan jó. Bátor Péter, ki az ágyból? Most kapd el a hétalvót! Lötyíns rá a kakaót! Így, ni! Cicatér. Cicatér, cicatér, Círmos cicatér. Középen a szökőkút, odafut az összes út. Annak is a közepében cicaszobor áll a téren, talapzatán ötven macska, csíkos, foltos, vén és csacska. Sütkérezik nyári napon, cicaszobor talapzaton, és miközben lustálkodik, édes tejfelről álmodik. Macska jaj. Hajajaj, jaj, nagy a baj. Rajtam van a macska jaj. Tegnap óta rajtam ül, Itt szenvedek tétlenül. A fejemre mász, Homlokomon kaparász, Minden tagom fáj, Igazi bűbáj, varázslat, Vagy ráolvasás, vagy valami más, Kellene, hogy a macska jaj Messze fusson ő vele. Jaj, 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 itt a baj. Rajtam ül a macska jaj. A ló és a kutya. A ló és a kutya bementek a dutyiba. Hogy miért épp oda? Jó kérdés. A macska meg a róka nem voltak jóba. Hogy miért voltak rosszba? Jó kérdés. De kibékültek azóta, hogy a ló és a kutya, ők viszont sajnos nem rendezték a viszonyt, azt mondja erre a dutyi őr, annyit lesznek benne a ló meg a kutya, amennyit köl. Sziasztok!